És jót, egy újabb álmodot, álmodj minden éjszakán, új tervet, új csodát. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, mindki eddig idegen volt, egy másikat talált. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, egy téren összegyűlnek, mindki jövőbe lát. Álmodj, választ, ha felelni kell, mert van ki álmodni mer. Álmodj tündért fiaidnak, álmodj hazát magadnak, álmodj népet, ki tudja nevét, álmodj nyelvet, ami tiéd, álmodj álmot, álmodot, álmodj igaz szót. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, mindki eddig idegen volt, egy másikat talált. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, egy téren összegyűlnek, mindki jövőbe lát. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, mindki eddig idegen volt, egy másikat talált. Égnek a gyertyák, fellobbant a lád, egy téren összegyűlnek, mindki jövőbe lát. Ki jövőbe Hajó törött vagyok a tengeren, palackomat a tengerbe vetem. Belesóhajtottam sorsomat, félelmemet és sok búsgondnomat. Most 100 pecséttel elzárt bánatom, a hullámok kedvének átadom. Merül örökre tán a mély bele, s
Kedves barátaink! Ilyen a 30 éves kormorán. Nagyon köszönjük, hogy eljöttetek. A színpadon 9 muzsikussá megélek. A dobognál a táltos Nagy László. A billentyűnél a harmóniák császára Szűcs István. A basszusgitárnál a nagy táncos Zsoldos Tamás. És itt mellettem egy igazi nagy forradalmár, Szabó Miklós. Ott a másik oldalon egy igazi élő legenda, Erdélyországból, Kézdivásárhelyről, Vitéz Gáspár Álmos. És itt középen az utolsó magyar betyár, Mr. Vazári. És a két gyönyörű csillagszemű aranyhajú lány, Tóth Reni és Géci Erika. És itt vannak velünk Szentendréről egy gyönyörű lánykórus, a Klasszingers. És itt volt velünk Bekerről Anton, Nagy Balázs, Dudán, Hollókői Lajos. Én meg voltam a Koltai Gergő.